Idén januárban indult el megyénkben is, mint ahogy az ország 71 pontján egyébként a Család és Karrier Központ, mely egy hármas konzorcium megyei iparkamara, az IFKA, vagyis az Iparfejlesztési Közhasznú Nonprofit Kft. És a Kemence Egyesület partnerségében. Szeptember 12-én a Kemencés Házban szülők számára tartották meg támogatott projektjükben az első tréninget, a munka és a család összhangját boncolgató témakörben. Az érdeklődők közt egymástól eltérő élethelyzetből érkező, de a munkaerőpiacra visszakerülni vágyó anyukák hallgatták az IFKA szakembereinek tanácsait. Az IFKA egy minisztériumi háttérintézmény, aminek az a feladata, hogy a gazdaságfejlesztés segítse elő az országban. Ez 6 különböző divíziót ölel magában ez a szervezet, 6 divízión keresztül segítjük a hazai vállalkozásokat abban, hogy iparfejlesztésben és gazdaságfejlesztésben a lehető legtöbbet elérjék. Ennek a mentén van egy foglalkoztatás bővítési és szervezetfejlesztési csoport az IFK-n belül, ahol dolgozunk mi is, és akik együtt működünk a Komáromi Kemence Egyesülettel, és ugye a Komárom-Esztergom megyei iparkamarával, aki a harmadik partner ebben a konzorciumban. A fő feladatunk az az, hogy ebben a mostani foglalkoztatási helyzetben segítsük a vállalkozásokat abban, hogy át tudják hidalni a nehézségeket. Az egyik legfőbb például a munkaerőhiány, még a folyamatos gazdasági erősödés mellett is. Folyamatos gazdasági fejlődés van. Magyarul kell is, hogy be tudjanak húzni embereket a gazdasági folyamatoknak az élénkítésébe. Hogyha nem tudnak honnan behúzni embereket, akkor egy idő után ugye itt egy vákum lesz, egy űr, és hát ennek a vákumnak lehet hatalmas esés is akár a következmény. Tehát valamilyen módon el kell tudnunk érni azt, hogy megtaláljuk azokat a munkavállalókat a piacon, akik még idáig nem voltak jelen, vagy nincsenek jelen. Gondolok itt például a kisgyermekes anyukákra, vagy az otthon ápolást végzőkre, vagy azokra a szülőkre, akik olyan gyerekeket nevelnek, akikre folyamatos ellenőrzésre van szükségük, vagy azokra a középkorúakra, akik ugye a szüleiket kell, hogy segítsék, ápolják otthon, és jelenleg nincsenek ott a munkaerőpiacon. Gyakran ezek az emberek álláskeresőként sincsenek regisztrálva, mert nehezen érik el a rendszert. A kormányhivataloknak egy fontos feladata az, hogy ezt a hidat megteremtse munkavállaló és munkáltató között, de a kormányhivatalok sem tudnak elérni mindenkit. Ugye például ezek a célcsoportok, akiket én az előbb említettem, viszonylag ritkán és nehezen jutnak el ezekbe a, valljuk meg őszintén, picit bürokratikus intézményekbe. A mi feladatunk az, hogy őket valahogy megtaláljuk, és erre a civil szervezetek a legalkalmasabbak. Ők azok, akik el tudják érni azokat az embereket, akik ugye itt élnek közöttünk, tudjuk is, hogy segítségre lenne szükségük ahhoz, hogy ők aztán tényleg vissza tudjanak illeszkedni a munkaerőpiacra, de nem tudják ezt biztosítani nekik állami szinten. Az Európai Uniós finanszírozással megvalósuló projekt 3 éves időintervallumra szól, mely idő alatt a foglalkoztatókat is megszólítják. Ezek úgynevezett D-körös felnőtt képzések, tehát tanúsítványt fognak kapni azok, akik ezeket a képzéseket elvégzik itt. Most ezzel a képzéssel kezdünk, de ez miután ez egy 3 éves projekt, folyamatosak fogunk még más témakörökben is meghirdetni képzéseket, és nem csak anyukáknak, hanem ugye partnereknek is, akik majd a célcsoportot számunkra úgymond beszállítják. Amivel ők többet kapnak, egyáltalán bekerülnek egy közösségbe. Tehát nem csak egy boltba találkoznak, vagy amikor lepakolják a gyereket az óvodába, vagy rohannak az iskolába érte, hanem egyáltalán közösen tudnak gondolkodni, közösséget teremtünk ezáltal, és a különböző rendezvényeken fognak találkozni potenciális munkáltatókkal is, tehát az elhelyezkedésüket így is segítjük többek közt. A projekt azokat a családos dolgozókat is segítheti, akik ugyan rendelkeznek munkahellyel, de nehezen látják el azt. Itt ebben az esetben egyébként a munkaadók
kollégákat is nekünk meg kell találnunk, el kell jutnunk hozzájuk, és el kell kezdenünk beszélgetni velük arról, hogy nekik is van felelősségük abban, hogy hogyan lehet egy olyan munkaerőpiacot kiépíteni, ahol mindenki meg fogja találni a számítását, és ahol azok, akik valamilyen szempontból hátrányos helyzetek, mégiscsak tudnak majd dolgozni. A mi tervünk az, hogy most ez a projekt, ez 3 évre szól, ugye ez kötött, nincs kötelező fenntartása, de mi itt vagyunk a városban, még utána is fogjuk várni a környékbelieket, és segítünk természetesen, amiben csak tudunk. Tehát bárki bármikor becsatlakozhat, mi nyitva vagyunk reggel 8-tól délután 4 óráig, a Kemencésház itt a Kossuth utcában, várjuk az érdeklődőket, lesz egy telefonos ügyfélszolgálatunk is, amit hamarosan a nyilvánosság elé fogunk tárni, és miután a mi célterületünk az Komárom, és végig a Bakonyalja, tehát mi fogunk járni a Bakonyaljára is, és onnan a megközelíthetőség miatt először ugye telefonon fogjuk felmérni az igényeket, erre nekünk van egy folyamatábránk, hogy ezt a feladatot mi hogy hajtjuk végre, és ki fogunk járni a Bakonyaljára is. Ott is lesznek képzések, ilyen infopontokon, ott is találkozunk havi rendszerességgel a célcsoportunkkal. A projektben munkálkodó intézmények és civil szervezetek szakemberei a képzéseken keresztül irányt mutatnak a munkaerőpiacra való visszatérésben. A csoportos tréning arra is lehetőséget biztosít, hogy a résztvevők egymástól is tanuljanak.